de sudár magas. Sudár magas a nyár fatátája. Halvány sárga, de halvány sárga. Na. A pincesor, ez olyan dolog volt, hogy itt van, nem tudom pontra 102 pince, de körülbelül annyi van. Ezek 200 éves pincék. Ezek, hát 79-ben, 1769-ben adták ki ezt a kis faludiak itten a proletároknak ezt a szőlőt. Mondjuk egy 5-6 év múlva elkezdtek rá épülni esetleg a izék itten az úrbéli birtokosok, meg ez az oldal volt a zsöllér. Tudja fel, hogy nagyapám amilyen volt. Ez a pincesor, ez mindig egy megtűrt dolog volt, mert az asszonyok nem szívesen látták azt, hogy a férjeik itt éregetnek esténként. A férfiak viszont szívesen jöttek ide. Hát én visszaemlékszek, hogy nekünk ez volt, nem volt tévé, nem volt semmi, ez volt a szórakozásunk. Legények, leányok, összekapaskodva volt, hogy ott a fogarmik ígyenek, van az a tér, kigyüttek a zenészek, ugye Sikvandon elég híres cigánzenekar volt, az öreg baji, járók, a Józsia, meg azt a izéje, azt a után szudunk itt, csak úgy ropogott, ja. Az idejtől, ugye? Jó világ volt itt az előtt. Ó, de itt öregek, a szomszédok, az a szomszéd is ilyen idősebb emberek. És szépen, débe összeültek itt, megették a kis szalonnájukat, és kenyeret, azt, ami volt. Elbeszélgettek egy kicsit, utána bólintottak egyet, azt tették a dolgokat. Kislány tehenet fej, lassan csöpög a táj, nem lesz abból aludt táj.
Egyszer aztán a légy esett a boromba. Attól én még nem is lettem goromba. Lement, itt nem tudom. Lecsúszott ott. Lecsúszott már, ha tökör is, meg egy házsor. Meg egy házszor. Nekemet a légy se ártson. Na, nem tudom. Ha jó Isten tartsa meg a szokás. Na, hát nem tudom én ezt a nót. Erre alá fészket rakott a fecske. Szeretőnek legjobb csak a menyecske. Ha majd egyszer baj támadna, gólya szállna a házra. Mosolyog és ráfogja az urára. Aki. Ez már egy szép piros sunka. Egy kész szép kék szemába magának, De nincsen olyan. nincs olyan a világon senki másnak. Éjjel és álmodom mosolyával, nappal meg a szuzatom a cigányom. Jaj.